Menüpontok szerkesztése. A menük kettő nagy logikai egységből állnak. Az egyik a tartalmakban elérhető szerkezet. Példának okáért most a felső menüt fogom szerkeszteni. Látható, hogy ebben egy ugyanolyan szerkezet van, mint amilyen a kategória kezelésnél. Egymás alá létrehozhatóak ezek a menü mélységek, szülő és gyermek elemekkel. Ugyanezt itt jelenítjük meg jelen pillanatban a felső menüt, és lesz majd egy megjelenítő része. Először a logikai felépítését nézzük meg. Ha van egy menüpontom, például ez az impresszum, és szeretném a nevét megváltoztatni, akkor azt tudom tenni, hogy a ceruza ikonra kattintva a megfelelő sorban a nevénél változtatva a megjelenítését azonnal tudom befolyásolni. Az F5 gombot nyomtam meg ahhoz, hogy lefrissítsem a képernyőt. Lehet látni, hogy a neve azonnal megváltozott. Természetesen neki is van egy aliasa, amivel azonnal elérhető. A publikusságával szabályozható, hogy ő megjelenjen, vagy ne jelenjen meg. Azonnal el is tűnt. Illetve minden menüpontnak van egy funkciója. A menü típusáról beszélgetünk. Ő most egy tartalmi elem típusú menüpont, és a tartalmi elem típusú menüponthoz tartozó paramétereket látom itt megjelenítve, illetve ki van választva, hogy melyik tartalomról van szó. Nézzük meg, milyen menüpont típusok vannak. Vannak a speciálisak. Ebből a legtöbb esetben a feltöltő adminisztrátorok nem használnak, legfeljebb a távtartó típusút, mindjárt megmutatom, hogy ez mi. A gyakran használtak közül pedig a tartalmi elem megjelenítő, illetve a blogos listát megjelenítő menüpont az, ami a leggyakrabban használt, de természetesen beállíthatnám, hogy az adott menüpont egy galériát jelenítsen meg, vagy egy letöltés vezérlet. Most a tartalmi elemet választottuk ki, de mi történik akkor, hogyha én megváltoztatom ezt? Ha megváltoztatom, akkor mutatja a paramétereknél, hogy most már más paraméterekre van szükségem, és itt most kategóriát tudnék kiválasztani, hogy megjelenítse az adott menüpont. Rá is mentek. F5. Ha rákattintok az impresszumra, megjelenít egy kategóriát. Visszatérve, szerkesztés, menüpont típusa, tartalmi elem. Kiválasztom, vagy megkeresem a neve alapján a tartalmat. Ezt például tudom, hogy kategorizálatlanul itt van, és most a test nevezetű tartalmi elemet fogja megjeleníteni. Visszamegyek, F5, és már látjuk is, hogy az impresszum nevezetű aliasszal rendelkező menüpont, amire ha itt rákattintunk, egy tartalmi elemet töltött be és jelenített meg. Ez volt a logikai felépítés része. Ha a logikai felépítésben több mélységű menüpontot szeretnék létrehozni, akkor a legfelső, illetve a szülő elemeknek nem adhatok funkciót. Nem mondhatom, hogy ő egy tartalmi elem megjelenítő, mert abban a pillanatban, hogyha én ezt megteszem, akkor az fog történni, hogy az oldalon, ha rákattintok, akkor bár láttam, hogy megpróbálta lenyitni a böngésző, azonnal elugrott a funkció és valamit csinált, tehát betöltött nekünk egy oldalt. Ebben az esetben, hogyha neki vannak gyermekei, és szeretnénk azokat látni is, akkor az ő típusa csak távtartó típusú menüpont lehet. Látszik, hogy ehhez külön paramétereket nem is töltött be, hiszen itt nem jelenítünk meg semmit, csak majd a gyermek elemeket. Rákattintok a menüpontra, akkor lenyílik, és megmutatja a gyermek elemeit. Ez is biztosan rosszul van most beállítva, tehát lenyílt ugyan, de elugrott. A szerkesztés. Ő is egy távtartó. Frissítek. Már lenyílik, és a legalsó szinten ő már egy rendes funkcióval rendelkező menüpontként
például tartalmat jelenít meg. Mondtam, hogy két nagy részből áll, ez volt a logikai része, és van egy megjelenítő része egy menünek, ez azt a célt szolgálja, hogy egy menüt akárhány helyen meg tudok jeleníteni, tehát a fejléc menüt például a lábrészben meg tudnám ismételni, az őt befolyásoló paramétereket pedig úgy találjuk meg, jogosultság alapján a komponens nevezetű helyen, én tudom, hogy ezt főmenünek hívják. Itt látom, hogy mi a funkció, tehát ez egy menü megjelenítő, és ha belemegyek, akkor az ő paraméterékben lehet látni, hogy azt a felső menüt választottuk ki megjelenítésre, amit egyébként itt szerkesztettünk az előbb. A legtöbb esetben ezek alapértelmezetten már beállításra kerültek, valószínűleg a menüket nem kell módosítanunk, csak a logikai felépítését. Ettől függetlenül azért mutatom meg, mert fontos része az, hogy hol jelenik meg a menü, tehát ami itt megjelenik, ezt ki tudom cserélni egy másik menüre. Teljesen mindegy, vissza fogjuk állítani ezt a funkciót. Lehet látni, hogy most a másik menü elemeit jelenítette meg. Ha túl sok menüpont van egy megjelenítő helyen, akkor ugye előfordulhat, hogy grafikailag nem erre volt kitalálva az a pozíció, amit szerkeztünk éppen, ezért a túl sok menüponttól szét fog esni az oldal. Ezért nem javasoljuk például azt, hogy a fejléc menübe túl sok menüpontot tegyünk. Visszaállítom a top menüt, elmentem, és minden visszaállt a rendes kerékvágásba.